Jó, de szép. De és mondtad, de nem lehet. Jó, mondtam. Nem tudom, hol a blokk, nem tudom. Az a szatyorban van. Akkor ez meg... Várj. Nem, szerintem nem. Jó, de szép. Ez Ez az enyém. Ne, anya, az nekem kell. De hát neked 40-es a lábad. Miért a szányom? Ki lehet Ez cserélni 8-as. 40-esre? A Laci jól mondta. Nekem 8-as a lábam. És remélem bele is. De lehet, hogy a magasabbból 9-es kell, legalábbis nekem. Nem, Igen? szerintem ez jó lesz. Ez szerintem jó, mert... Pont jó. Igen. Pont jó. Nagyon Aha, és szép. látszik a tetkod, azon volt, hogy a tetkod látszik. Az látszik. Ah, így jó, szuper. Szuper. Nagyon szép. Ó, nagyon dögi. Tényleg. Jól állsz. Nagy ilyet én is apa. És ott van a kis zászló, apa. Hol? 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 Olyan, mint a férjednek a alsónadrágja, az a kottás. Jaj, hát de nem kellett volna. De nagyon Orderemben nagyon egészséggel. szépen köszönöm. Nagyon Na szívesen. Pistám egy kis ágyas körte. Hát jöhet. Új lesz. De most majd disztingválnom kell magam, mert én is ma hajnalba fogok kelni, de Jó, jöhet. hát le se feküdj. És még kikérpál lesz. Én nagyon ajánlom, mert úgy Anita? berúgtam tőle. Jó, finom? Ja, Na jöhet, válasz jöhet. egy,